A magyar kormánynak közvetlen felelőssége is lehet a tragédiába torkoló szlovák társadalmi megosztottságban. A Rogán Antal által vezetett miniszterelnöki kabinetiroda bevándorlás ellenes fizetett YouTube videókampánnyal befolyásolta a szlovák közvéleményt közvetlenül a szlovák parlamenti választások előtt, írta meg a Szabad Európa már 2023. decemberében. A Direkt 36 februári cikke már sokkal részletesebben mutatta be a történteket, melynek értelmében a magyar kormány több mint 7 uniós országban futtatta a bevándorlás ellenes YouTube videókampányait, melyek körülbelül 10 milliószor jelentek meg az Európai Uniós állampolgárok képernyőin. A Google hirdetési adatbázisa alapján a magyar kormány a következő uniós országokban terjesztette YouTube videóit. Lengyelországban szintén a parlamenti választások során hirdettek Rogánék, Németországban és Olaszországban pedig helyi és tartományi választások során terjesztették a tartalmakat. Az autonóm észak-olasz Trentói régióban tavaly októberben tartottak választásokat, melyet a neonacionalista, korábban Putyint is támogató euroszkeptikus Matteo Salvini által vezetett Liga jelöltje nyert meg. A németországi Bajorországban, illetve Hessen tartományban szintén októberben tartottak választásokat, melynek során a jobboldal és a szélső jobboldal erősödött meg. A kampány fő témája szintén a migráció volt. A Google hirdetési szabályzata szerint sajnos a két videó nem minősül politikai hirdetésnek, így nem tudjuk megmondani, Rogánék pontosan kit céloztak meg, így nem látjuk, hogy pontosan milyen területen, ki és hányszor látta a tartalmakat. Mindeközben tavaly ősszel fogadta el a magyar parlament a szuverenitási törvényt. Akár 3 évvel büntethető az, aki a magyar választásokat külföldi támogatásokkal befolyásolja. Bűnsegédlettel, felbujtással bárki gyanúsítható lehet, a Szuverenitásvédelmi Hivatal akár titkosszolgálati módszerekkel is előállított jelentéseivel szemben jogorvoslatnak helye nincsen. Népességet tekintve a szlovák parlamenti választások hajrájában volt a magyar kormány videókampánya a legintenzívebb, összesen 1,6-1,8 millió megjelenéssel. Ha azt a reklámipari sztenderdet vesszük alapul, hogy egy reklámnak 6-7-szer kell megjelennie egy személynél ahhoz, hogy hasson, akkor valószínűsíthetjük, hogy Rogánék körülbelül 275 000 szlovák választópolgárt céloztak meg videókampányukkal. A Magyar Köztévé M1-es csatornája pedig közvetlenül a szlovák választások napja előtt már kampánycsendben sugárzott Orbán szövetségesével, a választásokon induló Robert Ficóval egy interjút. Szlovákiában 420 000 magyar él, melyek közül nagyon sokan, a HVG információi szerint körülbelül 13,5% a magyar tévéből tájékozódnak. Ficó ebben az interjújában a magyar kormánnyal megegyező, tárgyaláson alapuló békepártiságát, a szankciók működésképtelenségét, a szuverenitást, a migráció visszaszorítását és a gender propaganda elutasítását hangsúlyozta. Közben a Telex tavaly szeptemberi cikke arról számolt be, hogy Szlovákiát Magyarország felől érkező migrációs hullám érte el, mely tavaly áprilisban indult, nyár végén, augusztusban és szeptemberben közvetlenül a szlovák parlamenti választások előtt tetőzött. Decemberben a Telex már arról írt, hogy a választások után hirtelen eltűntek a migránsok Szlovákiából. A tavaly szeptember 30-ai szlovák parlamenti választásokat Orbán szövetségese, Robert Fico és pártja, a Smer nyerte meg. 2024. május 15-én a szlovák társadalom megosztottsága a drámába torkollott. Egy merénylő több lövést adott le, és megsebesítette a szlovák miniszterelnököt, Robert Ficót. Megosztottságból származó tragédia után a magyar miniszterelnök Orbán Viktor 2 nappal később így nyilatkozott. Ez a része a világnak, Közép-Európa, a nyugat-európainál jóval kockázatosabb vadászterületnek vagy vidéknek számít. A szlovák parlamenti választás után, amely nem régen volt, és amelynek eredményeképpen Robert Fico lett Szlovákia miniszterelnöke, Szlovákia elindult a béke útján. Hát azt tudnunk kell, hogy most tehát eddig se voltunk sokan, akik a béke hangján beszéltünk. A Szent Atyát tudom megemlíteni, a Vatikánt, de ők nem szavaznak az európai politikában, magunkat, és ugye egy éppen ide felzárkózó békepárti irányt vett Szlovákiát. Ha az emberi vonatkozásokon túlépünk, és politikai nézőpontból tekintünk erre a helyzetre, akkor ez egy nagy veszteség Magyarország számára, mert még ha fel is épül a miniszterelnök úr, akkor is most hónapokra, és éppen a legfontosabb hónapokban esett ki a munkából, amikor egy olyan választás előtt állunk Európában, amely nem egyszerűen európai parlamenti képviselők személyéről dönt,
hanem azt hiszem, hogy eldöntheti, azt hiszem el is fogja dönteni az amerikai választással együtt a háború és béke kérdését Európában. A miről-szól.com a római oszd meg és uralkodj mondást a következőképpen magyarázza el. Az ókori Róma kedvelt politikai módszere volt. Mielőtt fegyveresen betámadtak valahova, egyszerűen kiválasztottak az ellenfeleik közül néhány nagyhatalmú politikust, akinek ígéreteket tettek, másokat viszont nem részesítettek ígéretekben. Ez visszályt keltett a politikusok között, és ez ingataggá tette az adott régió biztonságát. Ezek után könnyedén legyőzték őket külön-külön a rómaiak, sokszor fegyver nélkül is könnyű győzelmet arattak. Az, hogy ki az, aki megoszt, és ki az, aki uralkodni akar, azt rátok bízom.